a fa? Miért a fa? Igen. Annak lelke van. Olyan egyszerű, én csak kibontom már, abban benne van, ami kijön belőle. Csak lehámozom. Ennyi. Egyszerű, nagyon egyszerű. Amikor göcsörtös fát direkt keresgélem például. Majd ott bent lehet látni. És ebben van egy érzés, amikor a fát meglátod? Beszélgetek a fával. Azt mondják, hülye vagyok, de az engem nem zavar. És a másik kérdésem az, hogy meddig a fa? Mit? Meddig a fa? Meddig gondolja azt, hogy a fa szerepet fog játszani az életében? Meddig? Micsoda kérdés. Hát erre még soha nem gondoltam, mert én a végtelenségig akarok élni. Tehát már egyszer a bulletinemmel elmeséltem, de nem vegyük komolyan a dolgot. Tehát a munka éltet. Tehát ahogy én hozzányúlok a fához, az idő körülöttem megáll. És akkor én elszórakozom. Valóban azt csinálom, hogy élvezettel csinálom. Én ragyog a kezem, nem a szemem, a kezem ragyog, ahogy megy, és fogom a szerszámot. Én már sokszor nem is látom. És csak nézem, estére készen, és én olyan boldog vagyok, hogy kevesebb van. Nagyon ügyes, köszönjük szépen. Én köszönöm. Ez ott lesz. Hogy mondjam, de én már így is érzem. Tehát nem játszom vele, hanem egy nagyon keményen, ezt úgy lehetne szépen kifejezni, hogy ez élvezet. Elég érthető. Igen, ez egy érzés. Ez egy belső érzés, élvezet, érzés. Igen. Köszönöm szépen. Én köszönöm.